Van valami, amit az ember nem bír elviselni. Nem a fájdalmat, hanem a tükröt, amit a valóság tart elé. Az igazság elutasítása nem jellemhiba, hanem biológiai önvédelem. Amikor valaki szembesít téged a valósággal, az agyad nem megérteni akar, hanem védekezni. Az amigdala veszélyt jelez, a test felkészül a harcra vagy menekülésre. A tested nem különbözteti meg a kritikát a támadástól. A szív gyorsabban ver, az adrenalin felszökik, a légzés rövidül. És miközben azt hiszed, gondolkodsz, valójában csak reagálsz. És az ember nem megérti az igazságot, hanem támad ellene, mert sérülne a büszkesége. A GABA, gamma-aminóvajsav az, ami lefogná a vihart. Csendet próbál teremteni az idegsejtek között. Lecsillapítja az idegrendszert, amikor túl nagy a zaj. De ilyenkor a glutamát, a serkentő neurotranszmitter túltüzel, túlmagyaráz, túlérez, túlvéd. A gondolat nem fejlődik, az agy nem tanul, hanem túlél. Önmagát védi. És a valóság, ami felszabadíthatna, fájdalommá válik. A dopamin ilyenkor is játszik. Apró jutalmakat ad, ha sikerül megvédened az egódat. Ha bebizonyítod magadnak, hogy igazad volt. De a dopamin nem az igazság hormonja, csak a túlélésé. És minél többször éled át ezt, annál erősebb lesz a hited, nem az igazadban, hanem abban, hogy a saját igazadnak muszáj igaznak lennie. A kognitív disszonancia itt születik. Amikor a valóság és az önkép összeütközik, az agy választ. És legtöbbször nem az igazságot választja, hanem a kényelmet. Az emberi tudat paradoxona ez. Mindenki igazságot keres, de csak addig, amíg az nem bántja a hitét. A valóság nem bánt, csak megfoszt a képzeteinktől. Van, aki még nem elég erős, hogy elviselje, és az ember nem a fájdalomtól fél, hanem attól, hogy nem marad benne semmi, amit a saját tudati hitének hívhat. A tudat tehát nem az igazságot kerüli, csak fél attól, hogy ha kimondaná, megszűnne az, amiben eddig hitt. És néha ez a legnagyobb veszteség, amikor nem az igazságot veszítjük el, hanem önmagunk torz tükörképét. Mert a valóság nem az ellenségünk, csak az egyetlen dolog, ami nem fél kimondani, kik is vagyunk valójában. Az igazság nem harsány, nem magyaráz, csak ott áll némán. Aki elmeri viselni, az megérti. Aki nem, az magyarázatot keres, és közben a világ megy tovább, mintha semmi sem történt volna. Pedig valami mindig történik, amikor végre kimondjuk, amit addig tagadtunk.